Las Vegasról a legtöbbeknek a neonfények, a kaszinók és az a sajátos vibráló világ jut eszébe, ahol bármi megtörténhet, és ahol az emberek gyakran próbálnak valaki másnak látszani, mint akik valójában. De ha elhagyjuk a csillogást, és elindulunk a sivatag felé, a díszletek mögött néha egészen furcsa és sötét történetek rajzolódnak ki. A mai adásban 2 olyan emberről lesz szó, akiknek az életútja normál esetben sosem találkozott volna. Az egyik oldalon egy 70 feletti, nagy tudású orvos áll, a másikon pedig egy 20 éves, a közösségi médiából jól ismert modell. Ez a fajta korkülönbség és a 2 teljesen eltérő életstílus már önmagában is felvet kérdéseket arról, hogy mit adhat össze 2 ennyire különböző embert, és milyen érdekek mozoghatnak a háttérben. Sokszor a legnagyobb tragédiák ott kezdődnek, ahol a gondoskodás vagy a támogatás és a látszatvilág fenntartása közötti határvonal elmosódik. Egy 71 éves gyermekpszichológus és egy Instagram modell története pontosan ilyen. Egy olyan eset, ami Las Vegas árnyékosabb oldalán ért véget, és ami rávilágít arra, mi történik, ha a valóság végül utoléri a gondosan felépített képet. Ez itt az Ellopott Életek Podcast, és ma dr. Thomas Butchert és Kelsey Turner esetéről fogok beszélni. Dr. Thomas Butchert Bostonban nőtt fel, ahol édesapja építészetet tanított a Harvardon. Később Virginiába költöztek, ahol az apja a Virginia Tech építészeti és városfejlesztési karának alapító dékánja lett. Thomas orvosi egyetemet végzett, és miután rájött, hogy gyermekpszichiáter szeretne lenni, több kórházban is rezidensként dolgozott, mielőtt a kaliforniai Monterey félszigeti közösségi kórházban kapott állást, ahol végül 40 évet töltött el. Mindenki nagyon szerette őt, és még 40 év praxis után sem szeretett volna nyugdíjba vonulni. A férfi a munkája mellett nagyon szerette a bűvészkedést, és Los Angeles egyik exkluzív klubjának, a Magic Castle-nek a tagja volt, ami elismert státuszt biztosított számára a legnevesebb bűvészek között. Thomas alig költött magára pénzt, jellemzően keki nadrágban, fehér ingben és csokornyakkendőben jelent meg. Viszont szívesen látogatott nagy áruházakba, ahol a rászorulóknak vásárolt ételt, ruhát és egyéb szükséges dolgokat. Különösen megérintette őt a küszködő egyedülálló anyukák sorsa. Thomas és mennyasszonya, vagy sok forrásban csak barátnőjeként említik, Judy Earp először 2002-ben találkoztak. Salinasban, Kaliforniában telepedtek le, de sűrűn utaztak Las Vegasba orvosi konferenciákra. 2019-ben a 71 éves férfi még mindig fogadott klienseket heti 4 órában, de már a nyugdíjba vonulást tervezgette, mivel Judy azt sejtette, hogy a férfinál elkezdtek megjelenni a demencia korai jelei. Sokszor eltévedt parkolókban, és elfelejtette, hogyan kell használni a távirányítót. Thomasnak viszont az volt a meggyőződése, hogy a kliensek nehezen találtak volna új, megfelelő szakembert, és attól félt, cserben hagyja őket. A férfi emellett előszeretettel látogatott különböző felnőtt weboldalakat, és ott találkozott Kelseyvel, aki kirívó fotókat küldött neki. Mennyasszonyának, Judynak azt mondta, hogy ez csupán ártatlan fantázia, amit a nő el is fogadott. Kelsey Turner 1993. május 5-én született Virginia államban és Jonesboro-ban nőtt fel, és már egészen fiatalon eldöntötte, hogy híres akar lenni. Ez nem egy halvány elképzelés volt számára, hanem egy konkrét cél, amely köré az egész életét építette. 2017-re már Los Angelesben élt, ahol Instagram modellként próbált minél több követőt és hírnevet szerezni. Több 100 000 ember kezdte el követni és lájkolni a posztjait, a követői Bad Barbie-ként is hivatkoztak rá. Ez a becenév nagyon tetszett Kelseynek, és úgy gondolta, illik is hozzá. Hamar a férfi magazinok címlapjára került. Szerepelt az olasz Playboy, a Maxim és a Dream Vixen lapokban is, és kisebb színészi szerepeket is vállalt. Online azt a képet vetítette magáról, hogy egy nagyon sikeres modell. Az igazság azonban az volt, hogy 2 gyermeke volt, 24 évesen már a második vállásán ment át, és nem volt stabil bevétele. A Playboy fotózás után a modell felkérések hamar elapadtak,
és egyre nehezebben tudta biztosítani az alapokat is gyermekeinek. Ekkor jött az életébe dr. Thomas Butcher. Thomas és Kelsey megállapodtak egy tranzakcionális kapcsolatban. A lány először Salinasba költözött a gyermekeivel. Ez a város Los Angeles-től közel 500 kilométerre volt, tehát ez eddig megszokott pörgős hollywoodi életmódhoz képest, ez egy igencsak nagy váltás volt az életében, illetve a karrierje szempontjából sem volt előrelépés. A $3200 havi lakbért viszont Thomas fizette. Kelsey ide költöztette az anyukáját és a gyerekeit is, és célja volt, hogy ezt az életszínvonalat fenntartsa. A szomszédok sokszor hívtak rendőröket hozzájuk, mert hangoskodtak és zavarták a környezetüket. Ekkoriban vette észre Judy, Thomas mennyasszonya, hogy nagyon sok pénz tűnik el a számlájukról. Egy ismerős elmondta, hogy Thomas olyan volt, mint egy sugar daddy a lánynak, sőt, akár ki is jelenthetjük, hogy az volt. Fizette a lakhatását, az autóját és az autóbiztosítást is. Idővel a férfi legalább $750,000 adott a nőnek. Volt, aki $500,000 húzta meg a határt, de a különböző becslések egytől egyig elképesztő összegekről szólnak. Thomas barátainak azt mondta, hogy ez a kapcsolat és Kelsey olyan számára, mint a heroinfüggőség. Meg is jegyezte, hogy most már érti, mit érezhetnek a függők. Azt is mondta, hogy elképzelhető, hogy van számukra közösen jövő. Judy sokszor mondta a vőlegényének, hogy be kellene fejeznie ezt, mire a férfi azt válaszolta, persze, most már leáll. 2018 vége felé egy szociális munkás kereste meg Judyt, megerősítve, hogy Thomasnál a demencia korai jelei mutatkoznak. Judy ekkor ultimátumot adott. Vagy ő, vagy Kelsey. Alternatívaként felajánlotta, hogy költöztessék a lányt Las Vegasba, Kelsey erre fenyegető üzenetekkel válaszolt, azt írta, hogy megöli a nőt. Végül ezt elfogadta, és mégis elköltözött. Thomas azonban rövidesen újra kereste őt, nem bírt leállni. Amikor kiköltöztette őt a Salinasi házból, és elvette tőle a BMW-t, nem sokkal később már egy új Mercedes-t adott neki, és Las Vegasban egy 4 hálószobás házat fizetett Kelseynek és az egyik gyermekének. Arról viszont nem találtam információt, hogy a másik gyermeke ekkoriban hol volt. Viszont Kelsey nem volt őszinte azzal kapcsolatban sem, kik élnek velük a házban. Rajtuk kívül még Diana Pena élt ott, aki a lány barátnője volt, illetve babysitterként hivatkoztak rá, illetve John Logan Kennison, egy korábbi bandatag, akivel Kelsey 2019 elején ismerkedett meg, és akit a források vegyesen Johnnak vagy Logannek hívnak, én Johnként fogok rá hivatkozni. Emellett ott élt velük egy Jeremy nevű férfi is. Március 1-én, egy pénteken Thomas repülőjegyet vett Las Vegasba, és hétfőn már jött is volna haza. Ez eredetileg egy meglepetés látogatás lett volna annak érdekében, hogy megmondja a lánynak, nem hajlandó tovább finanszírozni az életét, mivel folyamatosan hazudik és kihasználja. Judy aznap délután utoljára beszélt vele telefonon, és a férfi pontosan azt mondta, idézem, Kelsey Turner egy igazi, vérbeli hazug. Magamnak kell utána járnom a dolgoknak. A lány 4 hálószobás lakásában szállt meg a látogatása alatt, amit ugye ő fizetett. Március 2-án Chelsea Accardi, Kelsey egyik lakótársa, Jeremy barátnője ittasan jelent meg náluk. Thomas elvitte őt Kelsey kék Mercedesében egy kis autókázásra, egyes források szerint a boltba mentek. Erre Kelsey teljesen kiakadt, és azt parancsolta, hogy azonnal jöjjenek vissza, emellett meggyőződése volt, hogy el akarják tőle venni a férfit. Jeremy kisietett, hogy visszahívja őket, de addigra már elmentek. Amikor vissza akart menni a házba, John nem engedte be, lögdöste, megütötte és megfenyegette, és azt mondta neki, hogy nem akarja megtudni, mi fog vele történni, ha nem megy el. Amikor Thomas és Chelsea visszatértek, Jeremy elment, és körülbelül 4 napig nem ment haza. Március 3-án, hajnali 2 körül Kelsey és Thomas felvette Dianát a munkahelyénél, az egyik kaszinónál, ahol pultosként dolgozott. Az autóban Thomas odaadta a telefonját Kelseynek, mert eltévedtek, és kellett a lány segítsége, hogy a GPS-szel navigáljon, de közben kutakodni kezdett a készülékben. Olyan üzeneteket talált, amelyek nem tetszettek neki. Különösen az, amelyet Thomas Kelsey édesanyjával váltott, amelyben arról beszéltek, hogy lehetséges, el kéne a lánytól venni a gyermekét. Az autópályán már veszekedni kezdtek, és amikor hazaértek, a konfliktus tovább eszkalálódott. Thomas nem tudta hova tenni a helyzetet, és megpróbálta megnyugtatni a nőt, akit állítólag szeretett, és nem értette, miért viselkedik így. Diana gondolt a kisfiúra, és felhívott egy barátot, aki elvitte magához, mielőtt a helyzet csak rosszabbodott volna. Ekkor
Ekkor Cassie időt kért Tomastól, hogy lenyugodhasson, és a férfi felment a kisfiú szobájába, ahol megszállt az ott tartózkodása alatt, hogy megvárja, hogy lenyugodjon a nő. Párszor állítólag fel is ment a férfihoz, de mindig nagyon hamar elveszítette a türelmét, és inkább visszament a földszintre. Viszont tovább eszkalálódott a helyzet, amikor Cassie tovább kutakodott a férfi telefonjában, és állítólag az anyja és Thomas üzenetfeltársában olyan fotókat talált, amelyek alapján gyermekpornográfiával fenyegette meg a férfit. Ha nem fizet, feljelenti. Ezek a vádak később egyébként alaptalannak bizonyultak. Thomas erre becsapta az ajtót, viszont John addig ütötte az ajtót, míg az ketté nem tört, majd baseballütővel rontott rá a 71 éves férfira, és a földre is teperte. Diana próbált őt megállítani, de nem nagy sikerrel. Pár perc múlva felálltak, és látszott, hogy Thomas jobb halántéka felett egy nagy, vöröses, lilás zúzódás égtelenkedik. A férfi felajánlotta, ha kórházba viszik, azt fogja mondani, hogy kirabolták. Egyetlen szót sem szól a történtekről. Diana mindkettejüknek mondta, hogy Thomasnak igenis orvosi segítségre van szüksége. Végül berakták az autóba, ekkor a férfi még életben volt, és a Jackie-ét kérte Dianától, aki miután odavitte neki, halkan a fülébe sukta. Tudja, hogy meg fogják ölni. Amikor Diana visszament a házba, John és Cassie bementek utána, majd amikor kijöttek, megparancsolták neki, hogy menjen fel és takarítson össze abban a szobában, ahol a férfit megtámadták. Közben John a kocsiban, Cassie utasítására egy fegyverrel agyonverte a férfit. Diana leszaladt a lépcsőn, hogy megállítsa őket. Megkérdezte, hogy minden rendben van-e, de Cassie csak annyit mondott, már túl késő. Kezében véres fegyvert látott. Cassie elmondta, hogy azt használták arra, hogy a férfi arcát beverjék. A fülét részlegesen eltávolították, és az arca benyomódott. Thomas halála nem volt gyors, igazi tortúra lehetett. Diana elmondta, idézem, soha nem féltem ennyire életemben. Aztán egyszer csak minden elnémult bennem. Elkezdtem mosogatni, mert az volt az egyetlen dolog, ami segített lenyugodni. Cassie fedősztoria az volt, hogy Thomas visszament Kaliforniába néhány ismeretlen sráccal, de hátrahagyta a telefonját és a bankkártya adatait. Március 4-én John elvitte a Mercedes-t, ezt Diana többé nem látta. Cassie hívott egy takarítószolgálatot, akiknek csak annyit mondott, hogy nagy buli volt náluk, és a fiúk kicsit elragadtatták magukat. A takarító azt hitte, a piros foltok kiöntött borból erednek, nem vérből. Cassie azt mondta, az ajtót azért törték be, mert valaki beragadt. Ez a magyarázat a takarítónak már gyanúsnak tűnt. Eközben Judy, miután nem tért Thomas vissza hétfőn, és egy olyan üzenetet kapott tőle, ami egyáltalán nem úgy hangzott, mintha tőle lett volna, feltehetőleg bankkártya adatokat akartak kicsalni belőle, bejelentette Thomas eltűnését. Azt is tudta, hogy Thomas soha nem hagyta volna hátra a páciensét mindenféle megjegyzés és új időpontok nélkül. A rendőrség elvégezte a jóléti ellenőrzést a lakásnál, Cassie pedig rögtön hívta Dianát. Ekkor Diana, Cassie, a fia és John a Mandalay Bay hotelben szálltak meg pár napig, majd onnan a Rio hotelbe mentek. Cassie és John arról is beszéltek, hogy meg kéne válniuk Thomas telefonjától, a hatóságok szerint március 3-án délután kapcsolták ki a készüléket, és még 3 napig nem kapcsolták be. Március 6-án Jeremy visszatért, ugye az a lakótárs, akit korábban elküldtek, de nem tudott bemenni, mert a ház zárva volt, ami a vallomása szerint szokatlan volt. Amíg kint ült és azon gondolkodott, hogyan juthatna be, megjelent a Las Vegas-i rendőrség, és Thomasról kérdezték. Jeremynek fogalma sem volt, mi történt, ezután a rendőrség elment. A fiú felhívta Cassie-t és Johnt, akik végül beleegyeztek, hogy találkozzanak a Rio Hotelnél, John pedig odaadta neki a garázsnyitót. Amikor végre bejutott a lakásba, rögtön gyanúsnak találta a törött ajtót, az ammónia erős illatát és a szembetűnő rendet. Általában elég nagy kosz volt bent az elmondása szerint. Cassie ezt megelőzően írt Jeremy barátnőjének, Chelsea-nek, hogy cserélje ki a törött ajtót, és nyugodtan használja Thomas bankkártyáját. Jeremy azonban közölte Chelsea-vel, hogy ő nem fog más kártyájával fizetni. Az is furcsa volt a történetben, hogy Cassie, aki általában nem volt kedves a lányhoz, ekkor feltűnően kedvesen viselkedett. Március 7-én egy férfi a gyermekeivel a Las Vegas-i sivatag egyik elhagyatott részén vezetett,
amikor egy betört ablakú parkoló autóra lettek figyelmesek, egy Mercedes-Benz C300-asra. A rendőrség kiérkezett, és amikor felnyitották a csomagtartót, megtalálták Thomas részlegesen felöltöztetett, ágyneművel letakart holttestét. A csomagtartóban baseballütőt is találtak, az első zsebében több bank és hitelkártya volt Thomas Butcher néven. A vezetőülés fejtámláján és a hátsó ülésen bérnyomok, az anyós ülés közelében kék latex kesztyűk és egy kisebb tüzet jelző nyom volt található. A temetkezési vállalkozó azt mondta Judynak, hogy ne menjen el megnézni a testet, de ő ragaszkodott hozzá. Meg akart bizonyosodni, valóban Thomas az. Végül nem engedték be. Elmondták neki, hogy nem tudták rendbe hozni az arcát, és nem akarja őt ilyen állapotban látni. Március 6-án Kelsey telefonja a Lake Mead területén adott jelet, pontosan ott, ahol egy nappal később megtalálták Thomas testét. Amikor a sztori bekerült a lapok címoldalára, Kelsey és John, Diana elmondása szerint berángatták őt egy taxiba. Diana éppen a hotel recepciójánál állt sorban, csak pizsamában és trikóban. Különböző barátoknál szálltak meg ekkoriban, illetve lakásokban és egy Motel 6-ben, majd hamarosan Kaliforniába indultak. Diana azonban egy idő után meggyőzte őket, hadd mehessen vissza Las Vegasba, ahol feladta magát a rendőrségen. Judy elmondta a rendőrségnek, hogy Thomas azért ment Las Vegasba, hogy meglátogassa Kelsey Turnert. Azt is megerősítette, hogy a Mercedes is a férfié volt, bár hivatalosan a lány nevén volt. Emellett leírta, hogy Kelsey és Thomas kapcsolata szokatlan és bonyolult volt, és hogy a nő korábban fenyegető üzeneteket küldött, amelyekben Judy életét is fenyegette. Március 8-án a rendőrség házkutatási végzéssel visszatért Kelsey Las Vegas-i lakására. A főbérlő elmondta, hogy Thomas 2018. decemberében kifizette a bérleti díjat egészen 2019. júniusáig előre. A lakásban kék-fehér csíkos törölközőt találtak, ami megegyezett azzal, amivel Thomas testének egy részét letakarták az autóban az ágynemű mellett. A törött emeleti ajtón vér volt. A garázsban is vért találtak, és a padlón lévő nyomok alapján meg tudták állapítani, hogy valaki rongyal vagy más eszközzel próbálta feltakarítani. A nyomozók Kelsey és John új lenyomatát is megtalálták az autón, és a Rio Hotelben hagyott személyes tárgyaikon is, amelyeket a sietségben maguk mögött hagytak. A rendőrség megpróbálta telefonjaik alapján nyomon követni a gyanúsítottakat. A telefon nyilvántartások szerint mindhármuk készülékét ugyanabban az időben kapcsolták ki a Rio Hotel közelében. A Las Vegas-i rendőrség azonnal keresni kezdte Kelseyt, de csak hetekkel később az FBI segítségével találták meg. Johnt nem sokkal ezután fogták el. Diana önként feladta magát, ugye, és mindent bevallott a rendőrségnek. Amikor Kelseyt és Johnt elkapták, Kelsey hallgatott, John pedig azonnal Dianára próbált mindent kenni, de a nő korábbi vallomása teljesen ellentmondott ennek. Kelsey állítólag több mint $300,000 lopott a férfitól. Az otthoni számítógépén Thomas nevével, bankszámlaszámával és a saját lakcímével csekket nyomtatott, majd online vásárolt belőle különböző dolgokat. Diana Pena bűnösnek vallotta magát emberölés segítségében, és 3 év próbaidőre ítélték, börtönbe viszont nem kellett vonulnia, mivel segítette a nyomozókat. Utólag elmondta, ha visszamehetne az időben, nem tudja, hogyan változtatna a történteken, mert nagyon félt, de tudja, hogy ez a félelem nem kifogás arra, amit tett. 2022. júliusában John Logan Kennison bűnösnek vallotta magát másodfokú gyilkosságban és összeesküvésben. 18-tól 45 évig terjedő börtönbüntetésre ítélték. Kelsey Turner az úgynevezett Alford egyezséget fogadta el, amely lehetővé tette számára, hogy másodfokú gyilkosságban bűnösnek vallhassa magát, miközben fenntartja az ártatlanságát. Elfogadta, hogy elegendő bizonyíték áll rendelkezésre az elítéléséhez. 10-től 25 évig terjedő börtönbüntetésre ítélték, emellett több ezer dollár jogi költséget is ki kellett fizetnie. Az ítélet után 10 évvel, 36 évesen lehetősége nyílik a feltételes szabadlábra helyezésre. A tárgyalásra várakozva Kelseynek újabb gyermeke született, akiről nem tudjuk, hogy ki volt az édesapja. Judy elmondta, hogy az előzetes meghallgatásokon Kelsey mosolygott, nevetett és a kameráknak pózolt. Még ha nem is lenne bűnös, akkor is meghalt valaki, akit ismert. Ez gonosz.
mondta a nő. Judy fél attól is, hogyha Kelsey szabadlábra kerül, akkor megtámadja őt, hiszen korábban is küldött már fenyegető üzeneteket. Szerinte Kelsey Turner veszélyes a társadalomban. Judy egy interjúban elmondta, idézem, az egész világomat kegyetlenül elragadta Thomas meggyilkolása. Gyakran álmodom, hogy Tom hazajön, és az egész egy nagy tévedés volt. Aztán rájövök, hogy az igazi rémálom az ébredés, annak tudása, hogy soha nem fog hazajönni. Kelsey letartóztatása után édesapja egy GoFundMe oldalt hozott létre, hogy ki tudja fizetni az ügyvédeit. Volt szó arról is, hogy Kelsey részt vehetett volna a Love After Lockup nevű reality showban. Kelsey 3 gyermeke állítólag biztonságban van, 2 Arkansasban, 1 Kaliforniában él a családdal. Diana arról is nyilatkozott, hogy miért vállalta, hogy elmondja az egész történetet, idézem. Azért vállaltam, mert el akartam mondani az igazságot. Így az én oldalam is meghallgatható volt, és egy kis lezárást is kaptam. Arra a kérdésre, hogy miért volt Kelsey hajlandó megölni azt a férfit, aki a kapcsolatuk alatt több $100,000 adott neki, Penya így válaszolt. Mert Thomas nem akart tovább aranytojást tojólúd lenni. El akarta venni mindazt, amit adott. Judy így összegezte Thomas személyiségét. A férfinak az volt a meggyőződése, hogy mindenki lehet jó, és senki sem gonosz a lelke mélyén. Végül Kelsey Turner elérte azt, amit mindig is akart, híres lett.